Film készül rólunk, egyetlen napunkról, a szilveszterről. Azt várják a készülő közösségi dokumentumfilm alkotói, hogy egy videó üzenet képeivel nekik is mondjuk el, hogyan búcsúztunk az évtől, és persze azt is, hogy mit várunk a holnaptól. A Deák téren rendhagyó módon tették közzé meg felhívásukat az ötletgazdái. Abban nem vagyok biztos, hogy ez a produkció alkalmas arra, hogy a készülő filmhez társszerzőket szerezzen. Az üzenőfalnak azonban így is sikere volt. Lehet, hogy mostanra már minden hely betelt. A film egyik rendezője biztos abban, hogy sokan nem csak itt üzennek, hanem beszállnak a filmkészítésbe is. A szendék az, hogy egy minden eddiginél színesebb és személyesebb filmet hozzunk létre a mai Magyarországról, a szilveszter pedig egy jó apropó erre. Az ötletgazdák remélik, hogy jövő ilyenkor már bemutathatják a filmet. Egy teljesen nyílt pályázatot hirdettünk meg, aminek a keretében bárki feltölthet december 31-e és január 1-e közt készült videóanyagokat, és ebből fog összeállni egy egész estés közösségi film. Biztos, ami biztos, szilveszterkor 12 kamerával azért egy-egy család napját is végigkísérik. Akkor már azt is láthatjuk, hogy teljesült-e az, amit ma kértünk. Én csak békességet szeretnék, és szeretetet az emberektől. Mert hasonlót. Nem ismerik ezt a szót sok helyen, hogy szeretet. Nem szerelem, szeretet kell az emberiségnek. Szeretet, béke és nyugalom. Van, aki ennél többet várt az idei évtől. Nem tudják überelni, olyan rossz volt. Maximálisan egyetértek a feleségemmel. Még egy ilyen rossz nem lehet. Nem én. Nagyon jó volt. Jövőben is adja, hogy te legyen ilyen. Hát mit mondjak egyebet? Vagy jobb. Jövő ilyenkor, mint a filmeken, ez is kiderül.